Sziasztok! 2024. február 11-e van, Beregszászi nyúltenyésztő vagyok, és többen írtatok, hogy csináljak egy videót a nyulak leválasztásával kapcsolatosan. Egyszer már volt egy hasonló videóm, de talán nem tértem rá ki elég részletesen a leválasztásra, hogy mikor és hogyan érdemes a leválasztást megcsinálni, hiszen ez egy nagyon kényes periódus, ezt minden nyúltenyésztő vagy nyúltartó tudja, hiszen a leválasztás után 2 héttel elkezdenek, hogyha valamit nem jól csináltunk, vagy nem időben csináltuk, szépen hullani a nyuszkók, és akár elég nagy számban is. Én beregszászi nyúltenyésztő vagyok, aki még nem ismer, 2007 óta foglalkozok, tartok nyulakat, és 2015 óta tenyésztem is őket. Ha új vagy a csatornámon, és tetszett, amit láttál, vagy hallottál, akkor kérlek iratkozz fel a csatornára, és lájkold a videót, oszd meg, hogy másokhoz is eljusson. Tehát visszatérve a leválasztáshoz. Elsősorban azt szoktátok kérdezni, hogy milyen korban érdemes a nyulakat leválasztani. Na most én azt mondanám, hogy ez a korhoz való kötődés, nem kellene pont korhoz kötni a nyulaknak a leválasztását, de ha mindenképpen ragaszkodunk, hogy egy korhoz legyen kötve, akkor én azt tanácsolom, hogy legkorábban 6 hetes korban gondolkodjunk azon, hogy leválasszuk a nyuszikat. Miért 6 hetes korban? A nyulak, míg az anyjuknál vannak, valamilyen szinten egy bizonyos védettséget élveznek mindenféle különböző betegségekkel szemben. Persze ez nem tart örökké, de mégis a legjobb helyük az anyjukkal van. Persze, hogyha célod az, hogy tenyésztésre fog továbbra is az anyanyulat, akkor mindenképpen célszerű minél hamarabb ugye leválasztani, hogy újra be tud fogni őket. Az anyanyulat már mint a tenyésztési folyamatban. Én szoktam olyat csinálni, hogy mikor 4 hetesek, pont 30 naposak a kis nyulak, ez bármelyik fajta nyúlfajtánál ez alkalmazható, akár legyen német óriás, vagy pannonfehér, vagy burgundivörös, vagy parasztnyúl, amikor pont 30 naposak a születésüktől számítva a nyuszkók, akkor szépen beteszem a nőstényt a bakhoz, és még nyugodtan 2-3 hétig, ott tartom legalább 2-3 hétig még a kicsiket az anyjukkal. Nincs az anyjukra káros hatással, hogy ő már terhes, és tehát benne vannak a kis nyulak, és kicsik körbeveszik. Sőt, mondhatom azt, egy kicsit még többet eszik, jobban felkészül a következő fialásra. Persze nagyon figyelni kell, hogy ki ne fussunk az időből, és ott hagyjuk a kis nyulakat alatta. Nekem volt olyan, hogy egyszer elnéztem, és már megrakta a nyula fészket, és a kicsik még vele voltak, tehát nagyon gyorsan választottam, ilyen gyors leválasztásom még nem volt, és ahogy kivettem az utolsó kis nyulat is, rá 1 órára lefialt az anyanyúl, tehát azért erre figyeljetek, de lényegében 6-7 hetesen javaslom legkorábban. Mire kell figyelni, mikor leválasszuk, és mikor érdemes bepároztatni 30 naposan? Természetesen nagyon fontos az is, hogy az anya alatt lévő kisnyulak egészségesek legyenek. Mert hogyha nem fejlődnek kellőképpen, például túl sok van egy anya alatt, tehát van 8, 10, 12 darab, és nem fejlődnek kellőképpen, akkor javasolt akár 2,5 hónapos koráig is otthagyni az anyával a kicsiket. Nézzétek ezeket a nyuszikat. Ezek, mindjárt meg is mondom nektek pontosan, mert fel van írva. Azt mondja, hogy látjátok ti is, november 16-án voltak a bakhoz, tehát december 17-én születtek, és azt mondja, most van február 11, tehát 7. hetesek. 7. hetesek, de nézzétek meg, milyen formájuk van már, ugye? És úgy igazából én azt tanácsolom, hogy amikor leválasztani akarjátok a kisnyulakat, nézzétek meg, hogy akkor jó a kisnyúl, és akkor választható le, akkor tele van életerő energiával, hogyha szinte csattan rajta szétfele a bőr, hogy annyira jó vannak tartva. Egészségesek, futkároznak, nincsen a hátuk közepe besüppedve. Tehát
Látszik, hogy ha le is választod, akkor nem fog nagyon hamar elkezdeni szomorkodni, nem kellőképpen enni, és így könnyebben megoldhatod a leválasztást minimális elhullással. A másik dolog, hogy csinálhatunk olyat is, és ezt itt megint mutatom nektek, amikor nincs hova tenni, mert megfelelő hely kell a kis nyulakhoz. Látjátok, ez egy fioltató rész, és mégis az anyjukat vittem el egy másik helyre. Itt van, le is fiolt. Ő az anyjuk. Itt is vagy 10-12-t fiolt, most nem emlékszek pontosan, de 2 már belepusztult, tehát most garantáltan 10 van a fészekbe. Nem volt helyem, olyan nagy helyem készen, ahova egyszerre, itt is 8 vagy 9 kis nyúl van, el tudtam volna költöztetni. Tehát nagyon fontos a költöztetéskor azt is figyelembe venni, hogy amikor leválasztasz az anyától egy almot, akkor azt az almot egyszerre kell egy másik nagy helyre elköltöztetned. És arra kell számolnod, vagy számítanod, hogy legalább 1 hónapig még együtt legyenek. Tehát azon a helyen, ahogy növekednek, ugye legalább 1 kilót fognak még hízni, azon a helyen elférjenek. Meg is mutatom, hogy itt konkrétan így vannak leválasztva. Tehát ahogy ezektől az anyáktól, amik most fognak ott fialni, majd mindjárt megmutatom, hogy már lefialtak, úgy választottam le a kicsiket, hogy egy az egybe almonként egy ketrecbe kerültek, egy fiókba kerültek. Nézzétek! Látjátok? Itt egy alom, ők a legidősebbek, ők november végén születtek. Itt egy másik alom. Látjátok? Nincs fososodás, semmi. Itt egy harmadik alom. Ebből 1 darab megdöglött, és 2 pedig eladtam belőlük. Ezek német óriások. Itt a 4. alom. Tehát itt is látjátok. 5. alom. Nem tudom mennyire látható. Tehát mindenképpen igyekeztem őket almonként külön válogatni. Nagyon fontos, hogy ilyenkor minőségi kaját kapjanak. Tehát ebben az időszakban 2 hétig szinte majdnem tisztán adom nekik a tápot. Olyan tápot, amiben benne van a kokcitózis elleni porszer is. Itt a lepketarkák, itt külön van egy alom választva. És ilyenkor rögtön meg kell kezdeni megelőzésképpen a gyógyszeres itatást, a gyógyszeres kezelést. Na most én 3 félét használok, és ezeket felváltva szoktam használni. Az első, úgy hívjuk, hogy Bikox, 2,5%-os. A Bikoxot általában a csirkéknek az itatására használják, és a szakkönyvek nem jelzik, hogy a Bikox jó lenne kifejezetten nyúlnak is. Viszont volt egy elég komoly öreg nyulász ismerősöm, aki azt mondta, fiam, kezd el itatni Bikox-szal megelőzésképpen, és észre fogod venni, eleve egy olcsó gyógyszer is, és észre fogod venni, hogy nem fog megjelenni a nyulait között a leválasztáskor, tehát maga a fososodás. Itt 1 ml 1 liter vízhez megelőzésképpen, és legalább 3-5 napon keresztül kell itatni. Ez fél deci, tehát ez 50 liter vízhez elegendő, tehát egy elég szép időszakra, és nagyon minimális a költsége. A másik, amit használni lehet, abban az esetben, hogyha már akár kijön a betegség, vagy azt látjuk, hogy ezzel hiába itattuk, de mégis előjött a betegség, mert ilyen is lehetséges természetesen, akkor célszerű másfajta itatóanyagot használni, tehát itatásra. Ennek az a neve, hogy Brovitacoxid. Ilyen pici 10 g-os kiszerelésben van, természetesen lehet venni kilósba is, sokkal olcsóbban jön úgy ki, de itt se egy magas ára van, ugye ukrán termék,
hiszen én Kárpátalján élek. Akár át is lehet jönni beszerezni ezeket a határ nyitva, tehát nem kell félni a határon, hogy bármi probléma lenne. Úgy kifejezetten itt se jelzi a nyulat, de ettől függetlenül állatorvos is ajánlotta, hogy nyugodtan itassam, ez főleg májkokcidózisra jó. És amivel tavaly megkezdtem használni nagy mennyiségbe, mármint olyan értem, hogy nagy mennyiségben vásároltam meg, ez a Trisulfon, amiről beszéltem egy korábbi videóban is. A Trisulfon csak porban, sokkal gyengébb a hatása, mint hogyha folyadékban lenne, viszont körülbelül a negyede így az ára, tehát egy ilyen kilós kiszerelés ilyen 10 000 forintba kerül, úgy pedig majdnem 35 000 forint lenne egy liter. Én nekem ez is bevált, cserélgetni szoktam őket, vagy pedig, hogyha leítatom például a Bikeox-szal leválasztáskor, akkor várok egy hónapot, és amiket nem vágok le, csak amit nem vágok le, azokat neki kezdem, és a Trisulfonnal is leítatom, hogy a máj és bél tiszta legyen, tehát ne legyenek kokcidózis betegség, ne fertőzze le a nyulaimat, ne fogja vissza a növekedésben. Tehát nagyon fontos odafigyelni, hogy német óriásnál, ha leválasztod, tehát nincs meg az a, nem mondom azt, hogy mindenképpen 6 hetes korba válaszd. Mindig azt vett figyelembe, hogy egészségesek legyenek a kis nyulak, megfelelően csattanjanak kifele a jó tápláltságtól, és hogyha azt látod, hogy vissza vannak maradva, és ezt akkor tudod észrevenni, hogyha esetleg más nyúltenyésztőkhöz is ellátogatsz, és megnézed ott egy 2 hónapos vagy 6 hetes nyúlnak a kinézetét, meg a sajátodat hozzá összehasonlítod. Vagy akár megnézed a videóimat, ahol szoktam feltenni, hogy néz ki egy egészséges például pannonfehér, vagy hogy néz ki egy egészséges burgundivörös, vagy lepketarka, vagy akár német óriás, például 1 hónapos, 2 hónapos, vagy 3 hónapos korba. Nyugodtan elmondhatom, hogy a pannonfehér, a német óriás, ezek, és a lepketarka is, bár a lepketarka egy kicsivel kisebb ütemben növekszik az elején, de körülbelül ilyen 2 hónapos korba 2 kilónak kell lenni bennük. Ha 2 kiló alatt vannak, akkor vagy a táplálékkal van a gond, tehát rosszul étetsz, vagy pedig valami baj van a nyuszkókkal. Tehát nagyon fontos a leválasztás kapcsán, hogy ne válasz szét az almot, semmiféleképpen, fiúkat, lányokat egy helyre. Nyugodtan legyenek együtt akár 3 hónapos korukig, és majd 3 hónapos korukba kezd el őket külön válogatni. Én ezt most fogom megtenni, vannak szabad ketrecek, ezért csináltam a nevelő ketrecet, ha emlékeztek rá, most nagy nyulak vannak benne, viszont most nagyon sok fiók üres. Ez összesen 20 fiókos és 5 nyúl van benne, tehát 15 fiók üres. Én amikor szétbontom a leválasztás második fázisra, tehát ezeket a nyuszkókat szét fogom szedni, tehát ezeket, amiket itt mutattam, körülbelül 1 hónap múlva megkezdem őket szétbontani, ezeket már most egy jövő héten, mert ők már benne vannak a 3. hónapban. Fülszámozni is fogom őket, majd erről csinálok egy videót, és mindenképpen 2-esével, max. 3-asával fogom őket egy ilyen kisebb nevelőketrecbe berakni. Őket azért is fogom fülszámozni, mert ez egy olyan anyától és baktól van, amitől szeretnék külön vérvonalat meghagyni, úgyhogy 3 nőstény van közöttük, mind a 3-at beszeretném állítani a továbbtenyésztésbe, amennyiben megütik a mércét, mire elérik a 3 hónapos kort. Most elég koccosak, mert nem volt alattuk szalma, most raktam tegnap egy kis szalmát alájuk, úgyhogy ez egy pár napon belül letisztul majd róluk a fehérségük, újra kiüt, szép lesz. Hirtelen más nem tudok mondani, jó minőségű kaja, ami fontos a leválasztásnál, megfelelő hely, illetve odafigyelés. Ezt tudom nektek mondani, sok sikert a továbbiakban, szép napot nektek, sziasztok!